Stewie, azt kell mondjam, ez a klón igazán hasznos dolog. Gondolom nem merült fel benned, hogy nekem is készítenél egyet? Talán. Mit tennél meg érte cserébe? Mit kérnél? A mutató is hüvelykujjaddal. Finoman fogd meg a farkad tövét. Mi? Finoman fogd meg a farkad tövét a mutató is hüvelykujjaddal. Majd csúsztasd végig az ujjaidat egészen a farkad hegyéig. Miért? Mert ezt kérem érte cserébe. Elég beteg. Talán valami perverz dolog? Senki nem beszélt nemiségről, a szexnek ehhez semmi köze. Csak azt kérem, hogy hajts végre egy feladatot. Szóval a mutató is hüvelykujjaddal. Finoman fogd meg a farkad tövét, és csúsztasd végig az ujjaidat a farkad hegyéig. Mintha matyiznék? Ezt senki nem mondta, ez nem az a mozdulat, ez egy abszolút erotikamentes dolog, amit most tökéletesen hétköznapi módon kérek tőled. Finoman ragad meg a farkad tövét a hüvelyk és mutatóujjaddal. Aztán, miközben továbbra is fogod, csúsztasd teljesen végig a farkadon a hegyéig, és megkapod a klónod. Elég egy mozdulat is? Én mondom meg, mikor elég. Nem tudom, miért állsz le, még nem mondtam, hogy elég. Most mosolyog kicsit. Az ajkaid kicsit szárazak, nedvesítsd meg cseppet. Basszus, te őrült dög! Jól van, megkapod a klónt, öreg.